ismét Zagyva, és egy másik szakasz, és látjátok, egy már ismert szakasz, és a Tanka elkelt elég gyorsan. Nem nagy, menjünk minél gyorsabban vissza ez a apró, de ennél virgoltabb sügér. Ismét Tanka van a horgon, és ugye itt ez a ilyen Fácán telep környéke van itt mai napon bepécézve, egy kis UL pergetés gyanánt. Elég jó húz a víz, meg folyik a víz. Azt kell most itt tudni, olyan mintha föntről lenne, nem azt mondom, hogy áradás, de tényleg egy kis plusz vízünk lenne ugye a föntöbbi szakaszról, és emiatt egy kicsit, hát úgymond be van gyorsulva a vízünk, és ezen a gyorsabb vízen próbálok én itt még becserkészni egy UL bottal valamilyen ragadozót. Hát a valamilyen ragadozó ott az első pár dobásban meg is érkezett egy ilyen kisebb sügér tekintetében. Ugye itt húz a víz, mint az állat, ugye látjátok, hát húz, ugye folyik be itt a víz, és ugye az ilyen úgymond, hát ilyen rászakadás, vagy hát hívjuk ilyen ráfolyásnak, ugye ennek a kettő széle ilyen langósabb, vagy hát így lassabb vizet kívántat, meg hoz létre úgymond, mert ott ugye bent megy a víz, szalad a víz, mint a fene, és akkor ugye ott az a sodorvonal az még jó lehet majd egyéb arra, de itt ugye UL bottal itt ezeknek a kifolyásoknak a bal meg jobb széle jó szokott még lenni, ilyen akár bármire, és tényleg azt mondom, hogy akár bármire, mert nem csak sügér lehet itt, mert az Agyván hasonszőrű képződménynek az alján már fogtam ugye ritkaságokat és elég szép halakat. Mondom, hogy ténylegesen az akár bármi jöhet egy ilyen helyen, mert ugye az apró kis rákokat, vagy apró kis halakat ugye szereti szedegetni többféle hal. És ugye első blikre ezt PC-ztem meg, aztán felkerül itt majd szerintem a sodrásban. Most már ugye melegebb a vízünk, így emiatt kisebb kanál, és szerintem wobbler is most már kapocs végbe fog kerülni itt a mai napon az Agyván. De mondom, az volt az első gondolat, hogy itt kezdem a pecát, és akkor nézzük meg egyáltalán, hogy van-e élet a vízben. És bár nem nagy hal volt, de van élet a vízben szerencsére. Ugye ez egy 1 grammos zsig, de itt ebben a kis langóban, itt a kifolyás mellett ez bőven untig ugye elegendő. Lehet, hogy megpróbálom ott egy ilyen 3 vagy 4 grammal a túlsó oldalt, hogy ott van az a beszakadt parton, ott az a pár fa, ami még tud rejteni szerintem halat. Csak tudom, hogy ott van bent fa is, így azért az lehet, hogy a zsigemnek meg fogja rövidíteni az életét, de hát ilyen ez a pergetés. Tavaly évben voltam itt ugye, amikor a vízből ilyen munkálatokat végzett, és mondom, kíváncsi voltam, hogy ugye mi lett ezzel a úgymond átfolyással, mert ugye több Zagyva menti településen ugye lett ilyen, hát hívjuk gátnak, lett ilyen plusz kőgát ugye a víznek a megfogása véget.
ez azért meg tudja tartani a halat. És ott is mennyire nagyon látszik, hogy ugye ez a középső folyás ugye ennek az epicentruma, és én annyira még a túloldalba is ugye bele-bele képzelném itt nagyon a halat. És ugye ott meg ugye folyáson, ott meg wobblerrel lehetne itt megfogni szerintem a csalit, így normálisan. Mondom, tavaly évben maradt ott 2 hornetem bent a túloldalon, azért nem is erőltettem először a wobblert, mert tudom, hogy ott van bent egy fa, az megevett 2 hornetet. És itt mondom, ezzel a kis 1 grammos jig fejjel, hoppá, meg is van a kövi halom. Na, nem is tűnik rossznak. Gyönyörű fügér. Már szerintem szákot is kíván. De szép tömzsi. El nem ennyi. Ugye kis jigem van, és a kis jig véget ugye próbálok óvatosan pecázni. Meg is vagyok. Na, csak jól emlékeztem én, hogy lakik itt hal a csobogónál. Ezt nézzétek. Ennyire gyönyörű. Tömzsi zagyvai sügér. Brutál szép színezete van neki. És ott a kis 1 grammos fej, meg a tanta. Őróla készítek egy fotót. Aztán hát ha még itt sikerül valami halat fognom. Gyönyörű hal. Szép tiszta a víz, és ugye ott a kőgát fölött, alatt, ugye látjátok, van itt még egy rész, amiből most, itt ebből a fenti vízből köszönhetően, tavaly ilyet nem láttam, de most látjátok, ilyen kristálytiszta víz folyik be. Szerintem még ez is egy izgalmas terület lehet itt, tényleg. Ha zubog a víz, vagy tényleg ha egy kicsit erőteljesebben folyik itt ezen a csövön. Mondom, szerencsére jó tiszta most a víz, és semmilyen kosz nem tapasztalható itt ebben a, hát úgymond befolyásban. És ebből, hát ha nyáron is lesz majd valamennyi, hát víz vagy víz után pótlás, mert tavaly évben is ugye hát ráfért volna itt az agyvára sajnos. Azért elég kegyetlen víz. Most ott követte, láttam a szemüvegben, volt egy lekövetésem. Szeretem ezeket a kis tantákat, ugye ezzel ténylegesen a keszektől kezdve a ragadozókig sok mindent meg lehet fogni. De ugye a kis 1 meg 2 incses twisterek is hasonlóan jól tudnak itt működni. Mondom, ahhoz meg, hogy tényleg itt még belássunk a vízbe is, ahhoz meg egy jó napszemüveg szükséges, mert ugye szabad szemmel ezeket a lekövetéseket ugye nem nagyon veszi észre az ember. Ezt már pár adásban taglaltam is, de ténylegesen én ezt az Aquila szemüveget most már, hát szerintem több mint 2 éve használom. A kedvencem ez a kék lencsés, de ilyen borongósabb időben, meg ugye a sárga lencsés is néha-néha felszokott kerülni rám, de mondom, ezt a kéket igazán megkedveltem. Nagyon jól be lehet látni vele tényleg hát úgymond a vízfelszín alá, mert ugye ezt a tükröződés, a napnak a tükröződését, meg a víznek a tükröződését, ez brutálisan jól, hát úgymond kiszűri, és emiatt ugye jobban, ilyen tiszta vízben be lehet látni
és akár meg is lehet pillantani, meg észre lehet venni ugye a halakat, akár a halakat, vagy akár egy fát, vagy tényleg akár egy akadót, mert ugye az akadókat is sokszor meg lehet pillantani, és akkor már nem is dob úgy oda az ember adott területre. Most ugye itt is látszik 2 ilyen hosszabb gaj, oda már ugye szemüveg nélkül ezt ugye nem is látnám meg, de ugye szemüveg véget ugye oda nem is dobok alapból, mivel látom, hogy ott a gaj ugye. Hát majdnem olyan ez, mint a szonár ugye a hajón, de itt most ugye itt más a játék. És itt kicsit más a sztori, ugye itt ezen a parti pecán. Mennyire érdekes, hogy ugye ebből a csőből folyik be a javarész víz, és ugye tisztább víz folyik be, és itt erre meg már fönt ugye opálosabb, meg hát úgymond egy kicsit zavarosabb, koszosabb a vízünk. De mondom, nagyon érdekes, mert tavaly évben ugye már ezt létrehozták ugye. Itt ezt a gátat, ugye az új, hát relatíve új gátat, bár akkor is kicsit máshogy nézett ki, ugye volt télen egy valamennyi áradatos Tiszából, és azért ami földből volt ugye készítve, azt ugye egy jobb víz azért könnyen tudja rendezni, és evéget ugye gyorsan át tud ez alakulni, meg át tud ez formálódni. De mondom, akkor a víz meg nem volt egyszer sem tavaly, hogy itt ugye legyen átfolyás. Érdekes. És ugye itt az átfolyáson még kapja itt a vizet a kőrakású. De most igen, csak itt a sodorvonalnak a köze tűnik legleg helynek egyelőre, de aztán megyek majd még föntebb, megyek majd még lentebb, aztán megpróbálok még szerintem wobblerezni, és wobblerrel megvallatni itt az Agyvának ezt a szakaszát, mert tényleg jó idő van, kellemes idő van. Bár ahol nincs ilyen kicsit ilyen völgyes mélyedés, azért eléggé belefúj a szél a mai napon ugye a föntebbi részekbe. Itt van egy kis, hát úgymond enyhely, és ennek köszönhetően itt azért lehet dobálni. Mondom, itt ezzel a kis no action csalival ténylegesen mindent is meg lehet fogni, meg lehetne. Szóval hát ha lesz itt még valami színes foltja, na így de jó kapás volt. Pont ahogy mondtam, hogy lesz valami színes foltja itt a mai napnak. Ez egy kisebb akadó, vagy valami gaj. Az előbb egy igazán jó csípés volt. Egy igazán jó csípés után ugye megfogtam ezt a fát. Hát, ha meg tudja valami színesíteni itt az Agyván még ezt a napot. Egy múltkori adásban ugye mondtam, hogy itt tényleg az ilyen sodorvonal melletti langókat, ugye a csukák is szeretik ugye felkeresni, nem is felkeresni, hanem megállni rajta, mert ugye itt ezekben a visszaforgókban állnak meg javarészt ugye a táplálékhalat, meg a kishalat is, és ugye azokat meg ugye eszi a csukánk. Szóval itt a bónuszhal, itt az Agyván egy ilyen kis visszaforgóban relatíve mindig benne van, csuka tekintetében. Ugye ezért mindig a veszélyes játék ez a vékony fluoró, de ugye ha nincsen vékony fluoró, akkor meg ugye ezek a kisebb halak nehezebben megfoghatóak, inkább én úgy mondom. Én most egy PE 1-es grammos FX, nekem a fluorokarbonom, és ténylegesen a múltkori alkalmakkor se nyert a mélyre szerencsére a csuka, amikor ilyen helyeken pecáltam. És annyira nem viccelt még meg szerencsére a krokodil.
Télen volt egy párszor, mikor tényleg úgy nyelte a csalimat egyszer-kétszer küllőzés közben a csuka. Tényleg itt a tavaszi, meg itt a közelgő nyári szezonban lekopogom, hogy annyira nem volt csukanyelésem, meg csukaharapásom. És itt nagyon gyönyörűen látszik, hogy itt visszaforog ugye a víz. Annyira nem lehet itt tömegével a sügér se, amúgy én azt vallom, meg azt gondolom, mert ugye megint akadó. Eléggé meg van már nyírbálva ez a tanta. De ugye ameddig nem szakad szét, ugye akár ebből még egy ilyen kis körömnyit le is lehet csípni. Ameddig ugye a farkát nem harapják le, azt ugye többször meg lehet tűzni. Ugye ez a jó benne. Ugye megvan, hogy szórva ez kővel is azért elég szépen. Itt a kő is tudja enni itt a csigünket. Na csak benn maradok itt a végére. Ez az A megoldás. A B megoldás meg, hogy nem esek bele a vízbe, és megpróbáljuk túloldalról. Kiszedni. Nem volt egyszerű, de kijött a csali. Mondom, itt a tavalyi évben ez a ráfolyás is jó volt, meg itt még a túloldali, ahogy látszik itt a folyás, a túloldalon is ugye van egy kicsit állósabb rész, és tavaly még ott is tudtam egy-egy halat fogni. Bár nem volt ennyire erős sodrás tavaly, de jó hal, vagyis hát a kapása jó volt. Na mi lesz el? Gyönyörű sügér. Úgy látszik, hogy ma a sügerek tarkítják. Hát, megpróbáljuk. Bár ez már... Ez már szákolós lett volna, de ott hagytam a szákot a helynek a tövén. Hát ez nagyobb, mint az előző. Brutálisan gyönyörű zagyvai színezettel rendelkezik. Ismét kis csalival. Ezzel a detektorpálcával az élmény ezeket a halakat szedegetni. Egy fotó, aztán dobok még egy párat. Mi lehet a kövő? És ahogy mondtam is az előbb, pont ez a lényeg ennek a pecának. Ugye a sodortatás. Most úgy néz ki, hogy a fa vagy a kő megette a tantámat. De jöjjön egy csalicsere. Lehet, hogy a tanta mellett most rakok egy kis twisztert, aztán meglássuk, hogy mire megyek vele. Ugye a tanták mellett a tavalyi évnek, hát a tavalyi második felének
Ez nagy slágere volt ez a csali, ez a Mustad Curly Tail. Szóval jöjjön itt most ez. És nézzük meg, hogy és hát megnézem, hogy a tanta mellett ugye ezek mit meg mit nem érnek most. Ebből simán itt ugye a kis horog véget ugye ebből a testből ugye be van barázdálva. Ebből simán lecsípek egy ilyen jó 1,5 centis darabot. Ugye, hogy jobban üljön és ne legyen akkora darab ki. Itt a csaliból tényleg egy ilyen jó centit lecsíptem. Ugye ez egy 2,5 incses ilyen, hát ilyen féreg utánzat, ugye 64 milli, és ebből így könnyen ugye a vékony test miatt könnyen lehet csinálni kisebbet. Ugye mindig az a nagyobbból könnyebb kisebbet csinálni, ugye fordítva ez nem igaz. És nézzük meg, hogy a tanta mellett ez is elkéle. Nem, tavaly évben ezzel is tudtam csípni az agyván sok szép halat, meg sőt még a kunságn is. Nem, talán itt az UL sztorik közül ezekből a Mustad kis UL szériás csalik közül ez a Curly Tail volt talán a legleg, és ebben a narancssárga színben. Meg ezzel sok szép halat fogtam tavaly, ugye az év második felébe. Ugye volt arról is 2 videó, mikor ezeket szétszedtem, ezeket az UL szériás csalikat itt a Mustadtól. Ugye ezekben is ugye az volt a jó, hogy tényleg a magas plasztiszol miatt ugye nagyon lágyak ezek a csalik, és a lágyság miatt ugye nagyon könnyedén megindulnak ugye a vízben, és ugye a lágyság véget ugye a lassú vízben is nagyon gyorsan és tök jól mozognak. Ugye ezeknek ez a sikerfaktora, úgymond, mondhatjuk így. Na, addig. Mert ez is rúg, olyan, mintha rúgna, szóval szerintem gaj lesz. Na, így rúg az akadónk, szóval lehet, hogy sikerült megfogni annak a túloldalt látszó fának az egyik gajját. Lehet, hogy a Curly Tail nem lesz hosszú életű. Megpróbálom ezt is még egy kicsit lejjebb, de ugye ez benne van a pakliba. Hát ez egy nagy fa lesz, én úgy érzem. És talán meg is indult, de elég vékony ez a cucc, és azért ez nem erre van méretezve. Ez a zsinór, meg ez a fluoró, hogy én itt ilyen nagy galjakat szedjek ki vele. Megpróbálom itt még a pedzegetést. Egy jó darabot jött a fa, amennyit úgy engedett. De ez úgy néz ki, bent marad. Na, betépem, aztán kötés, aztán jövök vissza. Ugye egy előző adásban be is mutattam, hogy akár vastag, akár vékony fluoró, mert ugye vékonyabbnál kinek milyen a szeme, de már most azt egyre nehezebb, de én egy ilyen tényleg egyszerű kötéssel szoktam megoldani itt a új fluorokarbont. Tényleg egy ilyen hurok, a hurkon képezve 8-szor egy ilyen átmenetet, egymás fölé téve a meneteket, 8-szor, 9-szer, annál kevesebbszer nem, majd ugye a hurkon visszavéve, ismételten ezt a visszavételt
8-szor megismétlem. Itt is annyi a lényeg, hogy tényleg egymás fölé kell, hogy menjenek itt a tényleg a menetek, és akkor egy nedvesítés, és ha minden jól megy, akkor elkészül egy hasonszörű csomótok. Egy kis fogó van nálam, tényleg ilyen rapid vergetésen. Most egy PL 1,5-ös Grand Max FX-et kötök. És a flurónak a végén pedig egy 3.0-ás Dual Lock Snap kerül fel most. Tényleg ez finom peca. Így ehhez szoktam ezeket a ténylegesen 3.0-ás és minél kisebb kapcsokat alkalmazni. Amíg bizony, hogyha lyukas a kezünk, akkor könnyen ki is tudnak szaladni abból. A kapcsolat pedig egy ilyen sima visszavett és 8-szor átvett csomóval szoktam én. Visszavett clinch csomóval szoktam én megoldani. És a varázslat ennyi, mehet tovább itt a Uber zsigezés. Ugye hoztam ebből a pedül télből is, meg ebből a curly télből is. Itt a Mustad UL szériái közül, de ismételten csak ezt fogom én föltenni. Ezt a twister farokkal ellátott curlit. Szintén, amit mutattam, hogy az előbb egy ilyen 1,5 grammos kis Mustad Ultra Point jigfejre. Hanem annyira nem érzem, hogy itt most több kéne a grammokban. Az annyi, hogy tényleg most egy barázdával kevesebbet csípek le. Ugye szerintem így látszik jobban, hogy ugye ennek be vannak így barázdálva fél centinként ugye a teste, és akkor kapunk egy ilyen kis UL csalit. Szóval újra kötöttem, újra kezdődik a játék, még megpróbálok egy halat fogni, mert azok a felhők ott bizony annyira nem tetszenek nekem itt fölöttem. Emlékszem, hogy voltam tavaly itt még, és egy brutál bőrigázást is. Egy bőrigázással sikerült megkoronázni tavaly itt egy hasonló kis hétvégi kiruccanást, szóval annyira nem akarok megázni. Megpróbálok még egy halat fogni, aztán lehet, hogy ez a kiruccanás ennyi volt. Mondom, szépek voltak azok a sügerek, szóval már megérte kijönni ide. Meg mondom, érdekes volt az az átfolyás is, amit ugye mutattam, és tavaly még nem láttam, hogy lett volna itt ezen a helyen ilyen. Szóval megkötöttem, újra kötöttem, induljon újra a játék. Kicsit lentebb jöttem, mert ott sok volt ugye az elakadás, meg megakadás.
És itt is vannak még ugye túloldalon olyan részek, amelyek egy kicsit ugye lassabbak itt a folyás ellenére. Ugye itt is végig tarkítva van itt ilyen bedőlt fákkal, de még szerintem itt is lehet hal. Aztán ha nem, akkor visszamegyek még beakadni egy útjóhalért, de mondom, azok gyönyörűek voltak, amit eddig sikerült fogni. Itt ugye már túlhúz a víz, ide már nagyobb jig kéne. És nem nagyon bírom ezt lerakni, ugye ezt a 1,5 grammot, de mondom, itt a hal, az ténylegesen nem is a sodrásban szokott ezekkel a jigekkel lenni. Ahhoz ugye kanál vagy wobbler kéne. Amikre én most itt PC-zek, azok bizony ott vannak a lassabb vízben, és őket itt a lassabb vízben tudom én itt megtalálni, tapasztalásom szerint. Nem, ami itt még nagyon idilli, látjátok itt a környezet. Itt az agyvának azért ez már tényleg ilyen vadregényes része. Ez a szakasz. És itt ugye látszik itt is, hogy ott is forog, ott is van egy-kettő ilyen visszaforgó, és nagyon mutatja magát a víz. Ha másabb lenne a sztori, és sűlőre PC-znék, akkor is hasonszörűen ezeket a részeket keresném, meg az ilyen gödröket, ahol ugye meg tud állni a süllő. De ez most nem az a peca. De ebbe is bele tud szólni, meg csípni a süci, de mondom, ez nem az a peca. De ami érdekes még itt tényleg, hogy itt is, amit a Bélával is beszéltünk, hogy mennyire változik itt a víznek az áttetszősége, meg tényleg a tisztasága. Ugye itt is nagyon kirívóan látszik. Most volt egy csípésem. Mennyire kirívóan látszik, hogy tényleg akár 50 méteren belül is nagyon-nagyon tónusokkal meg tud változni tényleg a víznek az áttetszősége. Emiatt érdekesek ezek a vadvizek. Meg ugye itt is mélyül, sekélyedik, ugye nagyon változatos ez a szakasz is itt a csobogó után. De ami érdekes, hogy csukát én talán itt kevesebbet fogtam a tavalyi évben, az itt még talán érdekes, még érdekesség. Tavaly fogtam itt domit, meg jászt, ugye sügeret, süllőket, kövest. De mondom, itt ezen a kifolyás alatti részen érdekes, hogy csuka nem tette tiszteletét, de meg ez is tök érdekes sztori. Hogy ezt a részt valamiért a csukák elkerülik, vagy nem kedvelik. És az egész túloldal az is ugye ilyen fákkal, beborult fákkal van tarkítva, szóval bármelyik mellé igazából be tud állni. Én úgy gondolom, hát relatíve bármi, de itt is, ami ott látszik, az a bedőlt fa, annak itt van a végződése, szóval keresztbe van itt ugye egymás mellett, itt látom is a két gallyat,
Mondom, tényleg, itt aztán akadók tudnak bármikor újra, hát nem azt mondom, hogy újra, de hát újra teremni ezen a részen. Szóval izgalmas ez a zagyva. Én mondom, emiatt is kedvelem ezt a részt. Meg talán itt lehet már azt egy kicsit elmondani, hogy erre, hát nem azt mondom, hogy a madár se jár, de talán erre egy picit kevesebben járnak, mint a belvárosi részen. És itt ugye kevésbé van bolygatva, bár azért ez még annyira nincs benne. Így, de jó kapás volt közben. Nem volt szerencsém, nem akadt. Hát, hogy csak megcsípte, ugye. Itt is még kiáll, ugye, egy jó 2 centi kiáll a csaliba, 1,5-2 centi kiáll, de jó csípés volt. De nem harapta le, látjátok. Ugye kilóg ez a jó 1,5 centis rész, és erre azért, ha kisebb a hal, azért rá tud marni, és akkor nem akad a horog. Ugye ezért csíptem le a tövéből egy picit, hogy ezt egy kicsit, hát úgymond meggátoljam, és hogy kevesebb ilyen falskapásom legyen. De még én oda is beleképzelném a halat, jött a belolgó fa galjak alá, ott ugye pötyög a bogár, stb. És én meg ide is totálisan beleképzelném a halat, csak itt ugye már egyen nehezebb dobni. Mondom, itt potyognak a bogarak, és itt az alá is, mondom, én totálisan el tudom képzelni még a halunkat. No, ha lesz valami csavar vagy extra, akkor ezt még berakom itt a vidi lezárásának, de szerintem egy ilyen jó 500 métert elmegyek még ezen a részen. Aztán ha lesz valami izgalom, akkor arról beszámolok. Na, ha lesz valami action, akkor re. A 3 beszakadás után megvan itt, szerintem lehet, hogy a búcsú hal, bár akkorával kezdtünk. És ugye ez egy kisebb sügér. Mondom, 3 beakadás, de pici. 3 beakadás és tényleg 3 beszakadás. Ugyanúgy a curly tail, most egy ilyen, hát ugye yellow, ilyen citronsárgás változatot raktam fel. Mondom, hogy most már beszakadtam egy párszor, és 2 vagy 3 olyan narancssárga, az már bement az agyvába. De hát ez ilyen, ez mindig is ilyen volt. Mondom, maradok még egy 5-10 percet, aztán ennyi volt a játék mára. De én a sügeres pecát mindig élvezem, mondom, emiatt. Szerintem izgalmas adás volt itt a mai is. Mondom, nem egyszerű az agyva, és tényleg akadókkal tarkított, ahogy mutattam ott a fentebbi részen ezeket a bedőlt fákat. Ugye ez azért akadókkal van tarkítva, tényleg elég rendesen. Szóval emiatt azért kéri a dzsiget, de ez is a szépsége neki, hogy ezekből az akadókból, meg ebből a helyzetből csikarni ezeket a kapásokat, szerintem ez a szépsége neki. Szóval a mai napban ennyi fér bele, legközelebb találkozunk, sziasztok!